székesfehérvári református temetőben vagyunk, 12 fővel, evangélikusok, reformátusok vegyesen, és az a feladatunk, hogy a mai nap folyamán, amennyire tudjuk, egy kicsit kitisztítsuk a temetőt. Nagyon nagy segítség, hogy itt vannak, és előre is nagyon köszönöm, mert elég nagy temető ez végül is, elég hosszú, és elég sok munka van itt vele. Én minden nap kint vagyok, általában 4-5 óra hosszákat, van amikor többet is, és ez nekem nagyon nagy segítség, pláne egy minden szentek előtt. Kecskeméti Föplibeni a Caritasnak néhány gondozottjánál vagyunk kint, itt a város szélén, és a kertben segítünk nekik rendet rakni egy kicsit. Kecskeméten a Katolikus Caritas működtet egy alapítványt, a Rév Szolgálat címen fut, ahol foglalkozunk szenvedélybetegekkel és hozzátartozókkal nagy létszámban, valamint pszichiátriai betegekkel, és most ennek a programnak keretében tudtunk olyan területen is segítséget nyújtani, itt a csapattal együtt, amiben a alaptevékenységünk keretében nincs rá lehetőségünk. Kecskeméten 2007 óta minden évben van 72 óra kompromisszum nélkül program, akkor is, amikor országos esetleg nincsen, mi mindig megszervezzük helyileg is. Nagyon szeretek segíteni így az embereken, és már tavaly is, meg tavaly előtt is voltam 72 órán, és nagyon élvezem. Mindig különféle munka van. Van fizikai is, de van ilyen szociális munka is, szóval így beszélgetni, meg akár megmutatnak ilyen helyeket nekünk, és akkor ott csinálunk dolgokat, de nagyon jó szokott lenni tényleg. Az önkénteskedésben az a jó, hogy gyakorlatilag ingyen és bérmentve, persze mindkét oldalról ingyen és bérmentve, kipróbálhatsz akár olyan dolgokat, amikhez nem biztos, hogy lenne lehetőséged, és mindenképpen közösségépítő dolog szerintem. Orvosi pályára készülök, ezért gondoltam, hogy így a hospice részlegen tudnék valami tapasztalatot szerezni, valamint az önkéntes munka az nagyon vonz így magával, és szeretnék minél több embernek segíteni. Nagyon jó érzés volt segíteni nekik, és az emberek nagyon szívesen fogadták azt, hogy mi műsort adunk, és nagyon nagy szeretettel nézték végig a zenés műsort. Nekem ez nagyon fontos, és jobb, mintha pénzért dolgoznánk, mert így szerintem nagyobb szeretettel tudjuk végigcsinálni, és az emberek is jobban megbecsülik azt, amit csinálunk. Most, ahogy itt voltunk a hospice-en, elég szívmelengető volt, hogy mások hogy élnek, és hogy nekik milyen nyomorúságosabb az életük, mint nekem, és én örülhetek, hogy úgy élek, ahogy. Nagyon nehéz volt, mert ugye ott azért olyan betegek vannak, akik igazából az utolsó napjaikat, heteiket töltik, és nehéz volt, de viszont jó volt látni a szemükben, hogy örülnek nekünk, és tényleg jól esett nekik az, hogy ott voltunk, és beszélgettünk velük, és a műsort is megkönnyezték, úgyhogy jó érzés volt. Város önkormányzat tartja fenn ezt az intézményt, a fogyatékosok napközi otthona. Itt nappali ellátást kapnak olyan enyhén fogyatékos felnőtt emberek, akik már a tankötelezettségüket teljesítették. Megreggelizünk, és utána elpakoljuk az asztalokat, meg minden, és utána szövünk, szőnyeget szövünk, meg szerepelünk, meg sétálunk a városba, meg kirándulunk sokat.
Magának a projektnek a neve ugye a Zene összeköt minket. Itt jelezték az otthonból, hogy ők készültek ugye az őszi programukkal. Mondták, hogy nagyon szeretnek énekelni. Itt kiválasztottam 2 egyházéneket, illetve mondták, hogy nagyon szeretik a retro énekeket, Omega Kovács Kati, és így közösen énekelnénk. Nagyon szeretik a vendégeket, és nagyon szeretik a közös énekléseket, a közösségi programokat. Most itt ültünk, énekeltünk, és utána meg elénekeltük, amit el kellett, meg utána elmondtuk a szerepünket. Nagyon jó élmény volt. Nagyon-nagyon sok energia van a mai fiatalokban, és vágynak is arra, hogy ők kijöhessenek a számítógépek mellől, és végre nem csak a tanulás, a tankönyv, a feleltetés legyen számukra az élettér. Úgy jöttünk ide, hogy adjunk, de azt hiszem, hogy a többszörösen, mit adunk, többszörösen visszakapjuk. Az a tapasztalat, hogy szívesen jönnek a fiatalok, és mindig ők is visszajönnek, kérdezik már előre, hogy mikor lesz, milyen projektek lesznek, sőt, idén már projekt ötletekkel is jöttek a fiataljaink, ami nagyon jó és nagy segítség nekünk, koordinátoroknak is, hogy merre nézünk, illetve az, hogy utána egy nagyon lelkes fiatalság, és ő nekik is jó, hogy ezt csinálhatják, ők is lelkesek, és ez nekünk is ad egy örömöt, hogy érdemes volt, jó, hogy megcsináltuk. És utána mindig a záró ünnepségen mindenki nagyon vidám, és nagyon lelkesen szokták mesélni, hogy mi mindent tettek, és hogy mi minden sok élményben volt részük.